Sziasztok, ez az, hogy itt vagytok. Nagy öröme számomra elkezdem a magyarázkodást, a magyarázatot, mert több helyen másképp interpretálják a dolgokat újságokban, blogokon, mint ahogy az a valóságban van, ezért gondoltam, elmondom neked, hogy az együtt mire szerződik veled. Az együtt már nagyon régóta mondhatnám, hogy már több mint egy éve azt mondja, hogy valamilyen együttműködésre van szükség az ellenzéki oldalon, azzal együtt, hogy egyébként meg is kell újítani a politikai kultúrát Magyarországon, és erre a kettőre bizony egyszerre van szükség. Erről szólt annak idején az új pólus kezdeményezés, ami azt próbálta meg előállítani, mint helyzet, hogy a különböző pártok, amelyek egyébként a 2010 előtti világot elutasítják, próbáljanak meg egy tömbben indulni a választásokon, míg azt megelőzően kormányzati szerepet betöltő politikusok pártjai szintén egy tömbben induljanak egy másik listán a választásokon, mert meggyőződésünk szerint így lett volna igazán nagyon reális esélye annak, hogy a Fidesz akár kétharmaddal is legyőzhető, hiszen összesen kettő darab lista lett volna, mely nagyon könnyen koordinál mind a 106 választókerületben, és így leváltható a Fidesz. Ennek ugye ma alapfeltétele, mert a Fidesz leváltásának, hogy egy jelölt legyen szemben minden egyes választókerületben, hiszen mert a Fidesz jelöltjével szemben egy ellenzéki jelölt, mert hogy az egyéni választókerületekben dől el ma az ország sorsa. Hogy ért, menjünk a matematika különös világába, 199 képviselői hely van, plusz egy, amiből 106 az egyéni választókörzetekből jön majd, és 94 listáról. Tehát ebből következik, hogy többen jönnek a választókerületből, egyéniből. A macska kapar, ezt szeretném jelezni neked. Tehát a cicával élek, nincs az ölemben, nem simogatom, kiskutyám is volt. Ez csak így a zárójel kedvéért. Hogy a cica, gyere ide, hát ha itt a kedves nézőket érdekelte is. Na jó, vissza a komoly témába. Tehát a lényeg, hogy ahhoz, hogy ez a helyzet előálljon ma, miután kiderült, hogy sem az új pólus, sem semmilyen más pártlisták közötti együttműködés nem elképzelhető ma az ellenzéki oldalon, kiderült, hogy, és erre Hódmezővásárhely a példa, hogy bizony leverhető a Fidesz akkor is, ha egy jelölt mögé beáll minden egyes párt, legyen az bármely párt jelöltje, vagy adott esetben független, mint ahogy ott is történt. Éppen azért az együtt, nem csak hogy beszélt erről, hanem meg is tett mindent, hogy ez a helyzet előálljon. Konkrétan mi vagyunk az egyetlen párt, amelyik egy oldalon visszahúzta jelöltjeit már eddig is, a jelöltállítási folyamat megkezdése előtt. Jó sok helyről, gyakorlatilag minden párt vonatkozásában, hogy jelezzük, mi valóban fontosnak tartjuk azt, hogy egy jelölt legyen. Ez fontosabb a párt azon érdekénél, hogy mind a 106 helyen legyen jelöltünk, hogy minél több kampánytámogatási pénzhez jussunk. Most is ezt tartjuk szem előtt, és ez az oka annak, hogy az országnak mindössze a felében állítottunk föl jelöltet, ami azt jelenti, hogy van egy nagyon erős, stabil listánk, amihez ugye 27 darab helyen kell menni, sőt, hajlandóak vagyunk még ebből a 45-47 helyből, majd meglátjuk hányat hagynak jóvá, de nagyjából 47 helyen állítottunk jelöltet. Tehát ebből is hajlandóak vagyunk még visszahúzni jelölteket, csak hogy növeljük az ellenzék esélyét, ha látjuk azt, hogy van olyan választókerület, ahol van más pártnak esélyesebb jelöltje a miénk. Ezért nem indulunk mind a 106 helyen, ezért nem állítottunk mindenhol jelöltet, mert mi nem vagyunk hülyék, hogy azt gondoljuk, hogy mi egyedül mindenki mást mellőzve leváltjuk a Fideszt. Én azt gondolom, hogy azok nem igazat beszélnek, akik azt állítják, hogy ők egyedül képesek leváltani a Fideszt. Ugyanakkor azt gondolom, hogy azok sem beszélnek igazat, akik azt gondolják, hogy azzal többség teremthető ma Magyarországon, politikai többség, egy konglomerátum mögé, ha semmi más nem ígérünk nekik, mint hogy összefogtunk. És ez az a kettőség, amivel mi hát beszorultunk középre, mondhatnám, ahol azt hiszem, hogy a többség lakozik, se azt nem gondoljuk, hogy nincsen szükség megújulásra, se azt nem gondoljuk, hogy senki mással nem kellene együttműködni. Tehát mi továbbra is ezen vagyunk, hogy ezen jelöltjeink közül, akiket ma megneveztünk, regisztráltuk, és a választási bizottságok különböző területeken jóvá hagynak, visszavegyünk még, és előállítsuk azt a közös érdeket, vagy a közös érdeknek megfelelő helyzetet, hogy minden egyes választókerületben a legalkalmasabb jelölt legyen. A legalkalmasabb jelölt az nem arról ismerszik meg, hogy
hány párt támogatja éppen, hanem arról ismerszik meg, hogyha minden párt támogatja, akkor bármely támogató pártok jelöltjei közül ki az, aki a legtöbb szavazatot képes begyűjteni, magyarul kire szavaznak hát más pártok választói is a leginkább, ki az, aki a legtöbbet tett a helyben élőkért, ki az, aki a közösségben úgymond résztvevő a mindennapokban, és nem 4 évente jelenik meg ott a szavazataikért, ki az, aki dolgozott az elmúlt 4 évben értük, ki az, aki eredményeket ért el, és én azt gondolom, hogy az Együttnek bizony számos helyen vannak ilyen jelöltjei. Nem dobálózom nevekkel, szerintem már untalan elmondtuk elégszer, számos helyen, helyben tudják az emberek, hogy ez így van. Mi ezen dolgozunk, és ezért nem állítunk mindenhol jelöltet, tehát innen üdvözlöm azokat hát őket soha nem szeretem bántani, de vannak újságírók, akik ezt vagy nem értik, vagy nem akarják érteni, hogy nem arról szól, hogy mi bukva indulunk a választásokon, hanem mi vagyunk azok, akik ténylegesen a te érdekedet is nézzük, a választók érdekeit, az ország érdekét, és nem arra törekszünk, hogy 150 millió helyett 300 millióból kampányolhassunk, hogy elmondhassuk magunkról, hogy a következő ellenzéki párt közül mi vagyunk a legerősebbek, mert arra törekszünk, hogy kormányváltás legyen. Még ha ebben esetleg az Együttnek, a saját érdekével szemben menve kevesebb képviselője lesz bent, mint ahogy egyébként tehetné, hogyha 106 helyen állít jelöltet, és ezzel rontja mások esélyeit. Tehát ez az, amiért mi dolgozunk, mi fogunk ezen továbbra is dolgozni, és bízunk benne, hogy a támogatásodra is számíthatunk. Azt üzenném minden, amit egyébként már sokan átvettek, Bajnai Gordon is ezt mondta el, talán éppen tegnap vagy tegnap előtt egy Facebook posztjában, hogy a listák szintjén ott hallgass a szívedre, és szavazz arra, amelyik párt a leginkább azt az értékrendet képviseli, vagy azt a politikát folytatja, amelyik neked fontos, vagy ami hozzád a legközelebb áll. Szavazz az Együttre. Helyben pedig szavaz arra, aki a legalkalmasabb jelölt, és a legalkalmasabb bizony az, aki a legtöbbet dolgozott az ott élőkért. Tehát hallgass a szívedre, amikor a listára szavazol, és hallgass az eszedre, amikor az egyéni jelöltre húzod be a voksot, amiből mi őszintén mondom, meg fogunk tenni mindent, hogy egy darab legyen, mire eljön a választás napja. Úgyhogy ezt a videót kérlek, hogy add tovább, hogy többen és többen és többen megértsék, hogy mi az a politikai kultúraváltás, amit mi képviselünk, mert az bizony az, hogy nem a párt érdeket nézed elsősorban, hanem Magyarország egészének az érdekét. Ma ezt az ellenzék érdekeként hívjuk, de rögtön április 8-a után, ha kormányon leszünk, akkor ez bizony az ország érdeke, hogy ne egy ideológia, ne egy falka szabja meg, hogy milyen irányba megy az ország, hanem a közösség egészének legyen beleszólása, hogy milyen utat járjunk együtt, közösen veled. Úgyhogy hozd meg, kérlek, és találkozunk április 8-án, de addig még szerintem fogjuk látni egymást. Köszi, szevasz!